Oh, oh, oh. Házépítésről beszélünk most, tetőfedés, szigetelés, ez a mi hívásunk. Teljes körű ügyintézés, ez a lény, anyagbeszerzés, mindenki meglephet. Ácsok és pádógosok itt vannak, kisebb javítások mindenki megtalálhat. Kérdezz bátran, mi Segítünk, az év végi akciók, ki ne hagyja tud. Építkezz velünk, ne habozz, munkánk minősége nem lesz panasz.